Ez a Rádió Ér értágító című podcastje. Hallgassatok ránk bárhol, bármikor. Érhangja.ro/rádió. Szervusztok, ez egy újabb értágító podcastünk. Kis Tórán vagyok a mikrofonnál, illetve hát inkább egy ilyen füles dugónál, és itt van kollégám Lenkár Péter is az optikai szál másik végén, illetve köszönteném mai beszélgető partnerünket, Lakatos Zsoltot, aki a nevádi Gecko Climbing Clubnak a vezetője. Szervusz Zsolt, szervusz Péter. Sziasztok. Sziasztok. Örülök, ugye, hogy köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat, hogyha lehet ezt időzebb, akkor tenni meghívásként. Azért vagyunk kíváncsiak arra, hogy meg eleve arra akarunk kicsit rámászni, hogy akkor miről is szól ez a Gecko Climbing Club. Lehet van, aki nem találkozott még ezzel a dologgal, illetve én is először még csak úgy hallomásból tudtam róla néhány heten, megmondom őszintén. Nekem egy ismerősen jár egyébként oda mászni rendszeresen, és ő ajánlotta a dolgot. Úgyhogy erről beszélgessünk egy kicsit, illetve hát nagy részében. De előtte még Zsolt, egy pár szóban kicsit mesélj magadról, hogyha szabadna, ezt kérem tőled. Én mondjuk annyit indítanék ilyen pontként, hogy ha jól láttam a honlapotokon, akkor ott be van írva egy olyan dolog rólad, hogy te a Bábesbói Egyetemen végeztél Kolozsváron, mint testnevelő sporttanár. Tehát ott pedagógus is vagy valamilyen módon, valamilyen szinten, nem tudom, hogy gyakoroltad-e, vagy nem. Illetve, hogy akkor hogyan kerültél te a sport, a mászás és ennek a bűvöletébe egyáltalán? Köszönöm szépen. Azt tudnám elmesélni, hogy a mászással több mint 25 évvel ezelőtt találkoztam, meglehetősen későn, akkor körülbelül 20 éves lehettem, ami mondjuk egy új sportágnak az elkezdéséhez relatív késői. Ugye manapság a világbajnokok és a világszínvonalon sportolók ott valahol a 11 néhány éves korosztály, vagy legrosszabb esetben a 21 néhány éves korosztály környékén mozog. Én elég későn kerültem kapcsolatba a mászással, konkrétan olyan 20 éves lehettem, és előzőleg én alpesi sízéssel foglalkoztam, és ez volt a közös kapocs, mondjuk az, hogy a hegyek, vagy a hegyek szeretete, vagy a hegyekben való mozgás, illetve abban az időben én aktiváltam a hegyi mentő szolgálatnál, és hát ott volt egy ilyen, mondjuk az, hogy kitétel, hogy nem csak egy sportágban kell különböző tudással bírni, hanem legalább még egy olyan aktivitás kell legyen, ami feljogosít engem arra, hogy esetleg bizonyos mentésekben részt vegyek. És akkor lehetett választani a barlangászás, a mászás, esetleg a búvárkodás, ahol még a hegyi mentő szolgálat ugye jelen pillanatban is nagyon aktív, és őket hívják az esetleges mentésekhez. És hát nekem a mászás volt a legszimpatikusabb, vagy azt éreztem magamhoz a legközelebb, de azelőtt soha semmilyen fajta kapcsolatom a mászással nem volt. És akkor, mint bármilyen kezdő, elmentem és részt vettem egy hétvégés, két és fél három napos képzésen, ami egy teljesen alapképzés volt, amin egyébként bárki részt vehetett volna. És hát ott történt tulajdonképpen az első kapcsolódás, és ilyen első látásra szerelem volt, úgyhogy onnantól kezdve aktívan foglalkozom a mászással. Azóta ugye eltelt 25 év, időközben ugye, ahogy az beszélgetés elején is mondtad, elvégeztem a Kolozsváron a testnevelés egyetemet. Ilyen, nekem akkor a szaktantárgyam még az alpesi sízés volt, hiszen ugye akkor még csak éppen a szárnyait bontogatta ez az irány, tehát abszolút nem volt még lehetőségem, hogy a mászás irányba mozogjak el, bár már akkor szerettem volna.
Úgyhogy a szappantárgyam az az alpesis ízés volt, viszont időközben vizsgáztam úgy is, mint sportmászó oktató, illetve sportmászó edző, ami nem egyenlő az alpinizmussal, lehet, hogy ezt később majd érintjük, vagy erről majd beszélgetünk. Tehát, mint sportmászó, oktató és edző vizsgáztam utólag, tehát tulajdonképpen ez olyan, mintha lenne egy kettős végzettségem, de hát az alapot azt mindenképpen a testnevelő tanári felkészültség adja, ami azért egy 4 éves komoly egyetemi képzés, tehát mindenképpen erre alapoztam azokat az aktivitásokat, amiket most is bonyolítunk a klub keretein belül. Miért szeret az ember mászni, vagy akkor te miért szeretsz mászni, vagy ez miért ilyen belénk kódolt valami, hogy minél feljebb jussunk? Te ezt hogy fogalmaztad meg magadba? Hát én akkor most belekapaszkodnék ebbe a gondolatba, hogy belénk van kódolva, mert hogy én pontosan ezt látom, vagy ezt gondolom, hogy csak ugyan belénk van kódolva, ugyanis a mászás az én meglátásom szerint a legősibb mozgásforma, ami létezik. Az első mozdulatok, amiket a csecsemő végez, azok a kúszó-mászó mozdulatok. Az egyetlen különbség csak annyi, hogy a csecsemők azok egy vízszintes síkban próbálják meg ezeket az első mozdulatokat végezni, és aztán egy ideig, igen, és aztán később pedig ezt már egy függőleges síkban végezzük. De valójában a mozgásforma, a mozgásséma az tökéletesen ugyanaz, kéz, láb, szem koordináció, ami szinte indigóval van lemásolva, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez a legősibb mozgásforma, a legalapvetőbb mozgásforma, ami tulajdonképpen mindenkibe valamilyen szinten kódolva van. Az egyetlen kérdés az, hogy mikor felejtjük ezt el, ugye folyamatosan, fokozatosan elfelejtjük ezeket a mozdulatokat, hiszen annyi minden más van most körülöttünk, és annyi minden más lehetőség kínálkozik, hogy ezeket a legalapvetőbb mozgásformákat elfelejtjük, vagy más felé orientálódunk. Ezért is van az, hogy a gyermekek általában minél kisebbek, annál ügyesebben másznak a mi vonatkozásunkban is, tehát a függőleges területeken, és ahogy nőnek, fokozatosan, főleg, hogyha nincs ezzel foglalkozva semmilyen szinten, akár legyen az egy játszótéri szint is, akkor folyamatosan, fokozatosan ők elfelejtik ezeket a mozgásformákat, illetve esetlegesen más mozgásformák, esetleg akár mondanám azt, hogy divatosabb mozgásformák átveszik a helyüket, és akkor ezek háttérbe szorulnak. A kérdésre válaszolva, ami engem megfogott ebben, az talán leginkább a mozgásnak, vagy a mozdulatoknak a szépsége, a mozdulatoknak az egyszerűsége, és ugyanakkor pedig, bár lehet, hogy ellentmondásnak tűnik, de a mozdulatoknak a komplexitása. Nagyon egyszerű, ugyanakkor pedig lehet nagyon komplikált is. Nem igazán igényel eszközöket, nem igazán igényel drága felszereléseket. A mászásról van egy ilyen közhiedelem is, hogy egy nagyon drága sport. Lehet erről vitatkozni, úgy gondolom. Alapjában véve nem igényel felszerelést. Az első időkben mindössze egy mászócipő, ami hasonló lehet akár egy futócipőhöz, tehát végül is egy cipőnek a beszerzésével el lehet kezdeni mászni. Tehát én azt mondanám, hogy a számomra ami a legfontosabb, az a mozdulatoknak a szépsége és az egyszerűsége, ami leginkább megfogott.
Nekem az jutott közben eszembe, hogy Péter kérdése is, amit válaszoltál neki, hogy ránézze a honlapotokra, van egy ilyen fejlétszerű megfogalmazás, hogy mászás nem csak egy sport, nem csak hobbi, nem csak egy éles stílus, hanem lényegében egy tudatállapot vagy lelki állapot a mászás, ugye. És eljut eszembe az, hogy van olyan mondjuk, mint a hosszú távfutó magányosságában pozitívumként, hogy a mászó magányosságának, tehát mint meditatív állapot? Igen is, meg nem is. Én mindenképpen a mászásra úgy tekintek, mint meditatív állapotra, ezt határozottan ki tudom jelenteni, viszont van egy óriási különbség mondjuk a hosszú távfutáshoz képest, és ezzel nem akarok rangsorolni semmi esetre sem. Nem gondolom azt, hogy egyik vagy másik sportág egy képzeletbeli hierarchiában feljebb vagy lejjebb helyezkedik el. Mindegyiknek megvan a maga szépsége, a maga specifikuma. A nagy különbséget abban látom, hogy vannak talán, ha szabad ezt mondani, monotonabb, önismétlőbb sportágak, ilyen lehet akár a hosszú távfutás, vagy esetleg az úszás, vagy esetleg a kerékpározás, amik még egyszer hangsúlyozom, és semmiképpen sem gondolom azt, hogy feljebb vagy lejjebb helyezkednek el egy képzeletbeli hierarchiában. Viszont ezeket a sportágakat valamilyen szinten a mozgásnak a repetitív, önismétlő jellege határozza meg. Addig, amíg a mászásban nincs két egyforma mozdulat, nincs két egyforma fogás, nincs két egyforma mozdulat sor, borzasztó összetett, de nagyon nagy mértékben szükséges egy olyan meditatív állapot, egy olyan befele figyelés, ami hogyha nincs meg, vagy nem teljesíthető valamilyen oknál fogva, tegyük fel koncentrációhiány, vagy esetleg külső hatások, tudom is én, óriási zaj a környezetben, rengeteg ember a környezetben, rengeteg olyan zavaró tényező, ami legyen az akár mondjuk kültéren, mondok egy egyszerű példát, sziklán szeretnénk mászni, és a közelben zajlik egy esetleges külszíni fejtés, ahol mondjuk gépekkel dolgoznak, óriási zajjal jár. Tehát ezek csak néhány példa volt, de ezek mind olyanok, amik biztos, hogy hozzájárulnak ahhoz, hogy ez a meditatív állapot ne legyen teljesíthető, és ugye ebből kifolyólag ugye az egész folyamat az degradálódik, vagy nem realizálható. Szoktuk azt hallani, illetve hát rásütnek bizonyos dolgokra emberek, ugye, hogy például mondjuk ez egy extrém sportnak tekinthető, ez mennyiben igaz, vagy nem igaz? Tehát ugye a mászás, akár kinti, akár benti tekintetben, nem tudom mennyire lehet úgy különbséget, hát gondolom lehet különbséget tenni kinti-benti között nyilvánvalóan, de mennyiben minősül mondjuk eleve a mászás extrém sportnak? Én úgy gondolom, hogy jelen pillanatban egyáltalán nem extrém sport a mászás. Statisztikailag sokkal több sérülést lehet összeszedni. Egy, tudom is én, egy baráti futballozás, egy baráti kosárlabdázás. Hangsúlyozom, hogy bármilyen példát mondok, semmiképpen sem szándékom egyetlen egy sportág ellen sem beszélni. Ellenkezőleg én magam is hosszú ideig kosárlabdáztam, tehát van egy elég jó rálátásom, úgy gondolom, arra, hogy melyik sportág milyen veszélyeket rejt, illetve mint végzett testnevelő tanár azért nekünk minden sportággal elég szoros összefonódásunk volt, ha más nem, akkor az egyetemen, hiszen ugye nyilván vannak olyan sportágak, amit az egyetem keretein belül soha semmilyen formában utólag sem űztem, de nekünk pont ez volt az egyik legfontosabb feladatunk, hogy minden sportágra biztosítsanak számunkra egy rálátást azért, hogy legyen egy globális képünk arról, hogy körülbelül melyik sportágban mi történik. Visszatérve a kérdésre, én úgy gondolom, hogy a mászás az jelen pillanatban az egyik legbiztonságosabb sportággá vált. Talán ez egy valamilyen fajta
kompenzálás, hiszen egy nem olyan nagyon régen, egy pár évtizeddel ezelőtt, akár 10-20, max 30 évről beszélünk, tehát egy relatív rövid időszakról, a mászás az igenis egy extrém sport volt, óriási veszélyeket rejtett magában, a felszerelés az borzasztóan kezdetleges, és rengeteg baleseti forrás volt maga a felszerelésnek a hiányossága, illetve a felszerelésnek a kezdetlegessége, viszont egy, főleg Nyugat-Európában és az államokban egy akkora robbanás történt ebben az irányban, annyira sokan kezdtek el mászással foglalkozni, hogy konkrétan a felszerelés gyártó cégeknek volt hatalmas érdekeltségük abban, hogy a mászást egy ultra biztonságos sportággá tegyék, hiszen ugye az egyetlen egy cégnek sem érdeke, hogy folyamatos balesetek történjenek, hiszen ez egy borzasztó negatív reklám, és nyilván nagyon meg fogja szűrni a mászóknak a számát. Én azt tudom mondani, hogy sokkal többen kerülnek sürgősségi ellátásra, egy baráti játszótéri kosárlabdázás, ahol véletlenül valaki könnyékkel megüti a másiknak az arcát vagy a szemét, futballozás közben kibicsaklik a bokája, kificamodik, tudom is, én sorolhatnék még ilyen banálisnak mondható baleseteket, viszont egy ilyen baleset is, egy bokaficam, egy könyök, ami egy monoklit okoz a szem alatt, ezek mind ugye nem szándékos balesetek, vagy baleset források, hanem pur véletlen, de ezek mind olyan balesetek, amik nagyon sok esetben sürgőségi ellátást feltételeznek, nagyon sok esetben esetleg egy járógipszet, vagy akár még ennél súlyosabb szituációk. Most nem beszélek egy esetleges hegyi kerékpározásról, és még nagyon sokat sorolhatnék, nem szeretnék szándékosan olyan példákat mondani, amivel esetleg az lehet ennek a beszélgetésnek a hangulata, hogy szeretnék más sportágak ellen beszélni, mert tényleg nem ez a célom. A mászás pont emiatt annyira lebiztosították, hogy tulajdonképpen minimálissá vált a baleset forrásoknak a lehetősége. Természetesen balesetek történnek, bár nagyon kicsi számban, és hangsúlyozom, hogy sokkal kisebb számban történnek balesetek, mint ahogy az lejön a médiából, hiszen a médiában általában ugye mindig a rossz vagy a negatív híreket közvetítik, és nem azt, hogy hányan űzték ezt a sportot a mai napon, vagy ezen a héten balesetmentesen, ugye, tehát ez nem hírértékű nyilván. Viszont akkor, amikor történnek balesetek, és bár nagyon ritkán, de csak ugyan történnek balesetek, ezek az eseteknek a szinte, mondhatom azt, hogy 100%-ában emberi mulasztásból történnek, soha semmilyen, tehát szinte már lehet azt mondani, hogy soha nem a felszerelés hibájából, vagy esetleges sérüléséből, és itt hangsúlyozom, hogy az is emberi hibának minősíthető, hogyha egy adott felszerelést vagy hibásan használnak, vagy már nincs olyan állapotban az a felszerelési tárgy, amiben szabad lett volna használni. Ugye ez is ugyanúgy emberi hibának minősül, ugyanúgy, ahogy egy meghibásodott autóval közlekedni sem az autó hibája, hanem az autóvezető nem lett volna szabad elinduljon azzal az autóval. Tehát egy hasonló példát tudok mondani. Úgyhogy itt is ugyanez zajlik tulajdonképpen, sokkal biztonságosabbá vált, mint nagyon sok nagymúltú és nem extrém sportként elkönyvelt sportág. Érhangja.ro/rádió. Az
az előbb említettél egy robbanást, aminek következtében népszerűbb lett ez a mászás, mint azelőtt. Ez minek tudható be, vagy te ezt hogy látod? Ez minek következtében történt meg? Elsősorban úgy gondolom, hogy nagy mértékben amiatt, mert rájöttek, ráébredtek, felfedezték azt, hogy mennyire egyszerű, ugyanakkor pedig mennyire komplex mozgásforma. Úgy mondják a franciák, hiszen a világ mászó sportjában a franciák, a Franciaország mondjuk azt a világnak az egyik bölcsője mászás szempontjából. És a franciák azt mondják, hogy a falmászás a 21. század bordásfala. Ugye azt biztos mindenki emlékszik, hogy a bordásfal az iskolában az mennyire ilyen alapvető sporteszköz volt, ahova a testnevelő tanárok előszeretettel vonultak vissza, előszeretettel tudtak feladatokat, gyakorlatokat feladni a diákok számára. Ez jelen pillanatban Európában, Nyugat-Európában, ugye elsősorban Nyugat-Európában és az államokban a bordásfalnak a szerepét a mászófalak vették át. Ugye, ahogy mondtam, Franciaország élen jár, viszont Franciaországban a mászás az nemzeti sportág, ami azt jelenti, hogy törvény van arra, ez lehet, hogy első hallásra egy kicsit hihetetlenül fog hangzani, de nem csalás, nem ámítás. Franciaországban törvény van arra, hogy minden oktatási intézménynek rendelkeznie kell saját mászófallal. Ugyanúgy, ahogy saját mosdóhelyiségekkel, saját öltözővel, saját tudom is, egy fizikalaborral rendelkezniük kell mászófallal. Miért? Mert rájöttek arra, hogy olyan dolgokat tudnak elérni a mászás által a diákoknál, amiket talán más sportágakkal, nem azt mondom, hogy lehetetlen, de mindenképpen sokkal nehezebb, vagy sokkal hosszadalmasabb. Ezért robbanásszerűen növekedett a mászó falak, a mászó termeknek a száma, úgy az oktatási intézményeken belül, mint esetleges sportklubok, vagy akár magánvállalkozások formájában, illetve nagyon sok olyan ország van, most, hogyha Európa szinten gondolkodunk, akkor elsősorban az alpesi országokról beszélünk, Ausztria, Olaszország, Franciaország, stb., ahol konkrétan az állam támogatja ezeket a létesítményeket egy ilyen valamilyen fajta szimbiózisban, tehát van például olyan, hogy állami tőkével és magántőkével közösen működtetnek sportklubokat, mászótermeket, ahol tulajdonképpen egy ilyen koncesszió formájában a magáncégnek is érdeke az, hogy ez egy jól működő vállalkozás legyen, de ahhoz, hogy ez nagyon jól működhessen, az állam is finanszírozza, azaz segít ahhoz, hogy egy nagyon-nagyon szép, nagyon minőségi, nagyon jó színvonalú sportlétesítményt tudjanak működni, azaz konkrétan mászófalakat, mászóstruktúrákat és az ehhez szükséges infrastruktúrát. És akkor konkrétan mióta működik akkor a GECKO általad, illetve hogy mikor jött az ötlet, hogy akkor legyen egy konkrét mászóterem? Ebben a formában 2012 óta működünk, azaz idén leszünk 8 évesek. Az igazsághoz hozzátartozik az, hogy a mászóterem, illetve rengeteg olyan próbálkozásunk volt, amik nem csak próbálkozások voltak, hanem működő létezési formák, viszont sohasem sikerült ezt egy komolyabb struktúrává fejleszteni. Mászó terem, mászó struktúráink az utóbbi közel 25 évben szinte folyamatosan voltak, viszont ezek inkább ilyen baráti próbálkozások voltak, mindenféle olyan, mondjuk azt, hogy
körülmények között léteztünk, ami inkább ilyen sokszor megtűrt, kisebb-nagyobb helyiségekben próbáltunk struktúrákat építeni, odavonzani a fiatalokat, és nem csak a fiatalokat, ugye, de hogy ezek olyan kezdetleges, vagy olyan jó körülményeket nélkülöző entitások voltak, ami sajnos nagyon nagy mértékben megszórta az érdeklődőket, vagy annak a lehetőségét, hogy több szemét csábítsunk oda. Aztán 2011-ben, ha jól emlékszem, az utolsó ilyen létezési formánk is megszűnt. Akkor egy önkormányzati épületbe voltunk mondjuk úgy megtűrve, és sajnos onnantól kezdve nem kaptunk és nem találtunk semmilyenféle helységet, és akkor én úgy gondoltam, hogy elérkezett az ideje annak, főleg látva a elsősorban a nyugat-európai működési formákat, úgy gondoltam, hogy eljött az ideje annak is, hogy ha ez mindenhol működőképes és önfenntartó tud lenni, akkor én úgy gondoltam, hogy nálunk is ez egy működtethető forma lesz. Úgyhogy 2012 volt az az év, amikor sikerült az első ilyen jellegű, úgymond hivatalos mászótermet, mászóklubot létrehozni, amelyik saját mászóstruktúrákkal létezik, illetve nem utolsó sorban létezik egy olyan szakmai gárdával, akiknek van egy olyasfajta végzettségük, képesítésük, jogosultságuk nem utolsó sorban, amivel ezt a tudástárat továbbadjuk, hiszen az mindenképpen óriási veszélyeket rejthet magával, amikor esetleg olyan személyek, és ezt teszik, tegyük fel maximális jó indulattal és a sportág iránti szeretettel, viszont esetleg olyan személyek adják tovább ezt a tudást, amire a hiányos felkészültségük véget talán közelebb viszik a sportágat azzal, hogy balesetveszély vagy más hasonló olyan anomáliák történjenek, ami ugye megint visszavezet egy esetleges helytelen elbírálásához ennek a sportágnak. Felvetődött ugye már korábban az a két fogalom, hogy alpinizmus és sportmászás, és akkor tudjuk tisztázni, hogy mi a különbség a kettő között? Igen, természetesen nagyon, nagyon röviden, mert erről ugye megint órákat lehetne beszélni. Tehát a sportmászás az leginkább úgy tudnám meghatározni, hogy az a sportoló, az a mászó, aki végzi ezt a tevékenységet, csak a teste, kezei, lábai, teste segítségével juthat fel azon a struktúrán, ami lehet ugye egy természetes struktúra, azaz egy szikla fal, vagy lehet egy mesterséges struktúra, egy műfal. Tehát csak a teste segítségével, csak a testét használhatja a feljutáshoz. Azaz minden olyan felszerelési tárgy, amit használ, az szigorúan csak a biztonságot szolgálhatja, és nem az előrejutást. Ugye az alpinizmus, az pedig egy olyan tevékenység, ahol a felszerelés, az igenis az előrejutást, a feljutást feltételezi. Most az alpinizmusról külön megint órákat lehetne beszélni, tehát ebbe talán inkább nem mennék bele, inkább próbálnék a sportmászásról még egy-két mondatot mondani, ami érdekesnek tűnik, illetve ami közelebb viheti a hallgatókat, hogy egy képet alkossanak. A sportmászás az jelen pillanatban történhet ugye természetes vagy mesterséges struktúrán, viszont minden esetben három fő ág, nevezzük ezt alágnak, talán ezt így tudnám meghatározni. Ugye az első az a
az a maga a sportmászás, ami olyan mászást feltételez, ami több mint 4,5 méter magasságig történik. Tehát 4,5 méter fölé másznak a mászók. Ez mindenképpen már biztonsági felszerelést feltételez. Azaz, elsősorban kötélről beszélünk, és ugye még ehhez tartoznak egyéb felszerelések is, de kötéllel történő mászásról beszélünk, amikor abban a pillanatban, amikor a mászó már nem tud, vagy nem akar tovább mászni, akkor a falat bátran elengedheti, ugye mert a kötél mindenképpen fenntartja, tehát magyarán nem fog lezuhanni. Ugye ez a sportmászás nagyon-nagyon leegyszerűsítve és nagyon lebutítva próbáltam ezt meghatározni, mert ugye erről is nagyon sokat lehet beszélni, felszerelésről, stb. De a lényeg az ez, hogy kötéllel másznak, és mindenképpen 4,5 méter fölé. A második ága a sportmászásnak az egy angol szóval van meghatározva, bouldering, kicsit így magyarosítva, ugye így is lehet hallani esetleg bizonyos forrásokban. Ez olyan mászást feltételez, ami 4,5 méternél nem magasabb, azaz a legmagasabban elhelyezkedő fogás, az 4,5 méteren van. Mindenképpen szivacs biztosítást feltételez. Ez azt jelenti, hogy 10, 20, 30, akár 40 centi vastag szivacs lehetőség szerint egybefüggő monoblokknak mondják még, monoblok szivacs helyezkedjen el a mászó alatt, és az ő leesését, lezuhanását, csúnya szóval mondva, hogy egy kicsit legyen már félelmetes, hiszen ugye mindig erről beszélünk, egyáltalán nem félelmetes egy 40 centi vastag szivacsra leesni, leugrani, egyáltalán nem félelmetes, abszolút biztonságos. Nálunk a mászóteremben mondhatom azt, hogy 8 év leforgása alatt soha semmilyenféle sérülés vagy baleset nem történt. Ez a második ága a sportmászásnak. Itt hangsúlyozom, hogy 4,5 méter fölé semmilyenféle mászás már nem történhet. Ami 4,5 méter fölött van, az már feltételezi azt, hogy kötélbiztosítás történjen. Hogyha valaki mégis hazárdírozni kíván, akkor viszont átlép olyan szabályokat, ami esetleg balesethez vezethet, viszont akkor ugye már megint arról beszélünk, hogy nem a sportág, nem a mászás a hibás, hanem az emberi esetleges felelőtlenség. És a végére hagytam a legutolsó ágát a sportmászásnak, ez a gyorsasági mászás. Laikusok számára talán ez a leglátványosabb sportmászás forma, viszont a realitásban azt kell, hogy mondjam, hogy talán ez a legkevésbé űzött mozgásforma, ugyanis ehhez ez csak mesterséges struktúrákon lehet űzni, azaz csak műfalon, és ehhez is egy nagyon különleges egyedi struktúra kell, különleges fogások, amik standardizált fogások, tehát valahogy úgy kell elképzelni, mint egy 100 méteres síkfutás, ahol az a 100 méter pont 100 méter kell legyen, annak a futó kuloárnak a szélessége pontosan ugyanannyi kell legyen mindenhol, tehát egy olyan standardokat kell teljesíteni. A mászó fogásoknak a formája, a mérete, az egymástól elhelyezett távolsága, a konfigurációja tökéletesen ugyanaz kell legyen. Tehát ezt meglehetősen nehéz teljesíteni, illetve egy elég komoly anyagi befektetést feltételez. Ezért a sportmászáson belül a gyorsasági mászás a legkevésbé űzött, illetve a legkevésbé populáris és a legkisebb rétegekhez jut el, mert hogy nagyon nehéz ilyen struktúrákat találni. Tehát körülbelül ez a sportmászás, azt tudnám még mondani, hogy ez a három ágazat meglehetősen atletikus karakterisztikákat feltételez egyfelől, másfelől viszont azon kevés sportágak közé tartozik, ami szinte bármilyen korosztály számára elérhető,
és bármilyen korosztály elkezdheti ezt űzni a mi környékünkön, Romániában, vagy akár Kelet-Európában meglehetősen meghökkentő, vagy szokatlan az, hogy egy adott sportágat, nem csak a mászás, legyen az bármi más, három generáció üzzön szimultán. A mászás az egy olyan sportág, ami jelen pillanatban Nyugat-Európában, akár hogyha egy műfalra, egy mászóterembe megyünk el, akár a sziklán, szimultán három generáció mászik. Az esetek többségében a gyerekek másznak nagyon sokszor a nagyszülőkkel, hiszen az ő sportteljesítményük korból adódóan hasonló, és a szülők, azaz a középkorosztály pedig nagyon sok esetben külön mászik, hiszen ők úgymond sportteljesítmény szempontjából ők tudják a csúcsot prezentálni. Tehát nagyon sok esetben három generáció mászik együtt. Nagyon kevés olyan sporttevékenység van, vagy egyáltalán bármilyen tevékenység, amit három generáció közösen tud űzni. Ezért is az egyik nagy előny ebben a mászásban, hogy három generáció tud egyszerre találkozni egy adott ponton. Érhangja.ro/rádió. Ha tegyük fel, én egyszeri emberként bemegyek hozzátok a klubba, akkor mi történik velem? Mit csináltok ott velem? Elsősorban, amit biztosítani tudunk, mivel hogy ez a mi környékünkön még mindig ennyi év és ennyi idő után is úgy, hogy azért mi relatív hegyvidéken élünk, ahol ugye ez egy 30-40 kilométeres körzetben ez már egy űzhető sportág, de tovább megyek, 10 kilométeres körzetben űzhető sportág, és itt most nem egy mászóteremről beszélek, hanem például, hogyha ki akarunk menni egy természetes környezetben, akkor ez a kráter, ugye a jól ismert kráter környékén már vannak sziklamászó utak, ugye ez mondjuk azt, hogy durván 10 kilométerről beszélünk. Ha egy kicsit eltávolodunk, akkor ez egy 30-40 kilométer az Oszoly-barlang környéke, már vannak mászóutak, és akkor nem beszélve egy 6-70 kilométeres távolságváradról, egy Révsonkolyosról, pedig több száz mászóútról beszélünk. Viszont ennek ellenére nálunk ez még mindig egy többé-kevésbé ismeretlen sportág, mert mindig nagyon sokan térnek be úgy hozzánk, nem azt mondják, hogy szeretnének mászni, hanem azt kérdezik, hogy mi ez. Tehát, hogy mi kell, elmondjuk, hogy mi is zajlik itt tulajdonképpen. Tehát ebből kifolyólag, ami egy első alkalommal betérő látogatóra vonatkozik, az, hogy megpróbálunk néhány olyan alapelvet, néhány olyan információt átadni, ami föltétlenül szükséges ahhoz, hogy megértse, hogy mi is történik itt valójában. Aztán a következő semmilyenféle eszközre nincs szükség. Tulajdonképpen mindössze annyit kérünk, hogy egy minimális sportruházattal rendelkezzen, ami állhat egy rövid nadrágból, vagy egy bármilyen felsőből, amiben kényelmesen tud mozogni, de semmilyenféle különleges felszerelési tárgyért nem fogjuk elküldeni, illetve nem kényszerítjük bele egy olyan esetleges befektetésbe, amit lehet, hogy úgy gondolja, hogy ez nem neki való, és később ezt majd nem szeretné használni, és egy kidobott pénz volt, úgymond. Állandó oktatót biztosítunk, ami nem kötelező természetesen, viszont az, aki úgy érzi, hogy szükséges, és úgy érzi, hogy szeretne segítséget kapni, ezt egy ingyenes szolgáltatásként biztosítjuk a résztvevők számára. Ezt azért úgy szeretném egy picit aláhúzni, hogy nem nagyon tudok olyan sport tevékenységről, ahol
ingyenes oktatást, ingyenes oktatót biztosítanak. Általában többnyire a lehetőségét biztosítják az adott sportaktivitásnak, és aztán, hogyha valaki szeretne ezzel párhuzamosan egy saját oktatót, vagy esetleg egy csoportos oktatáshoz csatlakozni, akkor ahhoz ilyen vagy olyan formában természetesen van lehetőség. Nálunk állandóan jelen van egy-két oktató, akár több is attól függően, hogy mennyien vannak a mászóteremben, aki az igényeknek megfelelően segítséget nyújt. Az első időkben az egyetlen szükséges felszerelési tárgy, az egy mondjuk azt, hogy speciális, vagy egy kicsit különlegesebb mászócipő, ami most már itt Váradon is akár több boltból, több üzletből beszerezhető, de az első időkben mi mindenképpen azt javasoljuk, hogy ne kerüljön ez megvásárlásra. Itt az első idők az jelenthet esetleg néhány edzést, egy-két-három hetes időintervallumot, tehát nem egy borzasztó hosszú időt. Ez egy speciálisabb cipő, ami ideális, hogyha egy kicsit a láb, illetve egy kicsit megszokjuk azt az érzést, amilyen egy mászócipő. Leginkább hasonlít ez egy balettcipőhöz. Ugye mi természetesen rendelkezünk ilyen cipőkkel, első alkalmakkor, akár néhány alkalommal érdemes ezt bérbe venni, ugye nálunk erre természetesen van lehetőség, és néhány alkalom után alakul ki a résztvevőkben egy olyan kép, hogy körülbelül mi az a cipőméret, mi az az a típus, mi az a forma, ami számukra a legmegfelelőbb, és érdemes utána pénzt költeni, amikor már van egy rálátásunk, hogy most szívesebben ülünk egy sportkocsiba vagy egy limuzinba, és akkor a kettő között azért rengeteg verzió van. Tehát a mászócipőn kívül tulajdonképpen semmilyenféle eszközigény nincs. Innentől kezdve pedig ugye az eredeti kérdésre válaszolva, hogy mi történik a látogatóval, az történik, hogy mondjuk ez lehet egy maximum 5 perces beszélgetés, tehát nem egy túl hosszú, nem feltételez semmilyenféle képzést, semmilyenféle többé-kevésbé kötelezővé tett kurzust vagy felkészülést. Ez a rövid kis bevezető nem tart tovább néhány percnél, mondjuk egy 5 perc körülbelül, legyen 10 perc esetlegesen. Ennek a keretén belül még nagyon fontos az, hogy ismertetünk olyan néhány biztonsági előírást vagy szabályt, amiből nagyon-nagyon kevés van és nagyon alapvetőek, viszont ezeknek a betartásával egyszerűen szinte kizárt az, hogy bármilyenféle, akár minimális baleset történjen. Innentől kezdve pedig tulajdonképpen semmi más nem csinálunk, mint elkezdünk mászni, azaz pontosan azzal foglalkozunk, amiért jön az érdeklődő, vagy amiért jön a vendég, a legegyszerűbb, legkönnyebb struktúrákon kezdünk el mászni, azaz olyan struktúrákon, amin bármilyen utcáról betérő, előzetes felkészültséggel nem rendelkező személy garantáltan képes, legalábbis az esetek nagy többségében ez teljesíthető. Az első lépések borzasztó kis magasságban történnek. Olyannyira, hogy az az esetleges probléma, ami egyeseknél felmerül, a magasságtól való félelem, az arról nincs, hogy beszélni, hiszen 20-40 centis vagy fél méteres magasságról beszélünk, tehát úgy kell elképzelni, mintha felállnék egy konyhaszékre vagy egy konyhaasztalra, tehát hogyha valaki olyannyira fél a magasságtól, vannak ilyen személyek egyébként, aki szédül egy konyhaasztalon, vagy egy konyhaszéken, akkor csak ugyan azt kell mondani, hogy azon személyek számára ez a sportág nem ajánlott. Viszont az első időkben akár egy fél méteres vagy egy méteres magasságról beszélünk, tehát én úgy gondolom, hogy ez a magasság szinte bárki számára kezelhető,
és nem ez a mozgásforma nem a magasságról szól, hanem inkább a mozgásról, a mozgás szépségéről, az ügyességről, a mozgás, a mozdulatoknak az összehangolásáról, és aztán majd később jönnek be a képbe azok a dolgok, amiket látunk esetlegesen filmeken, vagy videó megosztó csatornákon, tudom is én, az erő, azok az atletikus képességek, amiket ott bemutatnak, tehát az első időkben szó sincs róla. A mászás nagyon sok esetben úgy van bemutatva, mint egy erős sport, ahol hatalmas dagadó bicepszek és fantasztikus erőtartalékok vannak, nem igaz. Ez egy abszolút hibás kép a mászásról. A mászás elsősorban a gondolkodás, az intelligencia, az ügyesség, esetlegesen az egyensúlyérzék, a mozdulatoknak az összehangolása elsősorban erről szól, és aztán biztos, hogy eljön az az idő, és eljön az a szint, és az a színvonal, amikor az erő is egy olyan faktorrá válik, ami bizony számít abban, hogy egy bizonyos sporteljesítményt valaki elérjen, de ez, ameddig ez egy feltétellé válik, addig nagyon-nagyon sok időt tud eltenni, és nagyon-nagyon nagy örömöket tud okozni ez a mozgásforma, annélkül, hogy hatalmas, dagadó bicepszekkel rendelkezne bárki is. Akkor ne úgy képzeljük el, mint Stallone a Cliffhangerben, gondolom. Az egyik legjobb film, én úgy gondolom, az egyik legjobb film arról, hogy sajnos a mászás milyen hibás képet alkot arról, hogy az emberekben, ugye arról, hogy abszolút nem erről szól, illetve ha már érintettük ezt a filmet, ugye egy nagy klasszikus ebben a témában, úgy gondolom, hogy azok a történések, amik ott be vannak mutatva, és amik elsősorban érintik a felszerelést, a felszerelésnek a degradációját, azok jóformán még laboratóriumi körülmények között sem realizálhatóak. Hogy miért a filmipar, nem utolsó sorban a filmipar, miért ebbe az irányba megy el, és miért ezt akarják prezentálni, erre sajnos nem tudok választ. Hát én elmondom, mert hogyha tökéletesen végigviszed a feladatot, abban úgy kívülről nincs semmi izgalmas, csak annak, aki mondjuk ezt véghez viszi. Szerintem ez ilyen egyszerű. De nekem, én azt szeretném megtudni, mert ez engem nagyon kíváncsi váltat, hogy ugye volt szó arról, hogy ezt a sportmászást ezt lehet kint is, meg bent is végezni, és hát ugye a kinti pályákat a természet elintézi, de ami a beltéri részét, az hogy alakul ki, az kitalálja ki, hogy néz ki. Ugyanúgy néz ki a Nagyvárad is, mintha elmennék mondjuk, mit tudom én, Budapestre vagy Párizsba egy ilyen klubba. Pont az a, talán az egyik szépsége, vagy az egyik érdekessége a mászásnak, és most itt ugye beszélünk elsősorban a beltéri mászásról, hiszen a kültéri mászáson egyértelmű az, hogy két azonos, vagy ugyanilyen sziklafelület nem létezik, ugye ez egyértelmű. Bent természetesen lehetne ugyanazt reprodukálni, és vannak olyan szituációk, ahogy beszéltük előzőleg a gyorsasági mászásnál, hogy pontosan ugyanazt kell reprodukálni, konkrétan milliméteres pontossággal. Ugyanúgy, ahogy egy 100 méteres sífutásnál is pont 100 méter kell legyen az a 100 méter. A mesterséges struktúrákon más a helyzet, nincs két egyforma mászóterem, nincs két egyforma mászó struktúra. A mászó struktúráknak a kialakítását elsősorban a helyi adottságok és az adott épület határozza meg. Ugye itt kétféle épületről beszélhetünk, a már meglévő épületről, ahol ugye van egy meglévő épületünk, és oda be kell építeni egy struktúrát, ilyenkor egyértelműen az épületnek a kialakítása diktál, hiszen hiába akarnék én egy 6 méter magas falat, hogyha nekem csak 5 méterem áll rendelkezésre. Ugyanez érvényes nyilván szélesség, hosszúság, minden irányban. Tehát ilyen esetekben
az épületnek a struktúrája diktál, és ugye szinte nincs két egyforma meglévő épület, ezért is jóformán nem tudnék két egyforma mászó struktúrát sehol sem elképzelni, hogy létezik. Tudomásom semmiképpen sincs róla. Ugye abban az esetben, hogyha egy újonnan épülő épületről van szó, akkor viszont elképzelhető ez, viszont nem igazán van értelme, hiszen pont az az érdekessége, meg a szépsége a mászásnak, hogy borzasztó változó. Tehát ilyen meggondolásból nincs értelme reprodukálni még egyszer, és még egyszer, és még egyszer ugyanazt a struktúrát. Hogy hogyan készül ez? Az elsősorban a tervezőnek a fantáziájára van bízva. A tervező az ugye mindenképpen szükséges egy olyan tervező vagy mérnöki végzettséggel bíró személy, aki ennek a statikai, biztonsági oldalát tökéletesen uralja, hiszen itt el kell készüljön konkrétan egy statikai terv, ugyanúgy, mint hogyha egy házat építenénk, hiszen ugye itt a struktúra, ahogy mondtuk, minimum 4,5 méterről beszélünk, viszont vannak beltéri 16-18, de akár 20 méter fölötti struktúrák is, a standard az körülbelül a 16-18 méter. Ugye, tehát itt már egy akkora struktúráról beszélünk, ami megengedhetetlen, hogy esetleg felboruljon, megrodjanjon, hiszen óriási baleset veszélyt rejtene magában. Tehát ez egy olyan építkezés, amire ugyanúgy engedélyeket és mindenféle hivatalos formákat teljesíteni kell, mint hogyha egy házat építenénk, hiszen ugyanúgy nem szabad összedőlnie. Nem is tudok egyébként ilyen szituációkat, hogy ez megtörtént volna bárhol is a világon. Az, hogy a struktúrák hogy alakulnak ki, az pedig a tervező és azoknak a szakembereknek a fantáziájára van bízva, akik ezt kitalálják. Tehát mindenképpen ugye a háttérben szinte biztos, hogy fog állni egy olyan mászó tudással rendelkező, vagy akár több mászó tudással rendelkező személy, aki ötleteket ad, akiknek van egy elképzelése, egy víziója erről, és ezután jön be a képbe az a mérnök, aki azt mondja, hogy ez realizálható, vagy nem realizálható, vagy hogyan kell módosítani ahhoz, hogy statikailag, biztonságtechnikai szempontból, és így tovább ez egy működtethető felület legyen. Tehát valahogy így alakulnak ki a felületek. Érhangja.ro/rádió. Ugye azt is tudjuk, hogy nem csak mi mehetünk a mászófalhoz, hanem a mászófal is jöhet hozzánk. Igen. Ugye van egy olyan része a klubnak, illetve egy olyan szolgáltatása, hogy ti lényegében építettetek, vagy vannak ilyen mobil falaitok, amelyeket ki lehet bérelni, ha jól tudom. Ez hogy néz ki, mi történik ezekkel a dolgokkal? Igen, tavaly óta rendelkezünk egy ilyen mobil struktúrával, ami 6 méter 25 centi magas, hogyha nagyon pontos adatokkal szeretnék szolgálni. Tehát ez egy 6 méter magas struktúra, a szélessége az körülbelül 2,5 méter. Ez azt jelenti, hogy szimultán kettő személy tud mászni. Lehetnek ezek gyerekek vagy felnőttek, tehát tulajdonképpen bármilyen korosztály, bármilyen korcsoportnak megfelelő. Mi általában azt szoktuk javasolni, hogy valahol az 5-6 éves kortól felfelé gondolkozzunk, viszont felső határ nincs. Felnőttek számára ugye vannak olyan esetek, amikor például konkrétan teambuildingeket szerveznek és szervezünk ugye mi is hasonló struktúrákon. Úgyhogy korosztály szempontjából mi inkább csak az alsó korosztályt szoktuk meghatározni. Tehát ahogy mondottam, volt ez egy 6 méter magas, 2,5 méter széles struktúra, aminek az alapterülete körülbelül egy olyan 2x3, tehát egy ilyen 5-6 négyzetméterben kell elképzelni. Ez egy építhető struktúra, ami egy kis teherautón érkezik. Ugye ez abszolút a mi feladatunk, ezt az adott helyre kiszállítani,
ott biztonsággal felépíteni. A felépítéshez semmilyenféle eszközre nincs szükségünk, amit esetleg a megrendelő kell biztosítson, gondolok itt állványzatra, darura, vagy egyéb kisegítő eszközökre. Mindent mi viszünk ki a helyszínre, a helyszínen felépítjük. Ez az egyetlen feltétel, vagy szinte az egyetlen feltétel, hogy egy vízszintes területtel rendelkezünk, tehát egy hegyoldalba vagy egy domboldalba ez nem felépíthető, tehát mindenképpen egy lapos területre van szükségünk. Ezen kívül, ami ideális, hogyha tavasztól őszig periódusban beszélünk, akkor ideális az, hogy valamilyen tető vagy tetőszerkezet legyen, hiszen hogyha egy eseményről beszélünk, jön egy esős, rossz idő, ugye az egész esemény tönkre teheti, illetve hogyha téli időszakról beszélünk, akkor mindenképpen ez egy fedett, fűtött helyiség kell legyen, ami legalább egy 6,5-7 méterrel rendelkezik, hiszen ugye a mi falunk mindössze 6 méter és egy kicsi, de van egy olyan építési felület, vagy magasság helyesebben, amivel nekünk rendelkezni kell, hogy tudjunk dolgozni. Szimultán két személy tud mászni a falon, tehát ez azt jelenti, hogy folyamatosan mi biztosítunk személyzetet, mi biztosítunk felszerelést. A falon természetesen el vannak helyezve ezek a színes fogások, amiket fogásoknak nevezünk, nem fogantyúknak, nem köveknek, nem színes micsodáknak, és rengeteg kedves, kicsit ilyen vicces megfogalmazást hallottam az évek során. Tehát tulajdonképpen ez egy teljes értékű műfal, mivel ugye 4,5 méter fölöttről beszélünk, természetesen kötélbiztosítással lehet csak mászni, és ez nem egy opció. Tehát voltak már olyan kis hőseink, akik úgy gondolták, hogy ők majd, tehát erre nincs lehetőség, hiszen a fal soha semmilyen esetben, ameddig áll, addig nem marad és nem maradhat őrizetlenül, pont azért, hogy kizárjunk olyan esetleges balesetveszélyeket, itt ugye főleg gyerekekről beszélünk, de nem csak, akik úgy gondolják, hogy akkor most gyorsan felmásznak, felmászni általában könnyebb, mint lemászni, tehát hogy az a kötélbiztosítás nem véletlenül van oda kitalálva. Úgyhogy tulajdonképpen mindent mi biztosítunk, személyzetet, felszerelést, és hát nem utolsó sorban magának a programnak a lebonyolítását, hiszen az, hogy most felmászni egy ilyen struktúrán, az egy relatív egyszerű dolog. A struktúra nyilván úgy van kialakítva, hogy ne feltételezzen profi sportolókat, hanem szinte egy utcáról betérő, érdeklődő személy is sikerélményt találjon ebben. Viszont mindenképpen lehet ezeket a feladatokat úgy igény szerint bonyolítani, nehezíteni, hogy ha ez túl könnyűnek bizonyult, akkor legyen egy kicsit nehezebb, legyen egy kicsit nagyobb a kihívás értéke, és akkor ezáltal szinte bármilyen réteget ki tudunk elégíteni. Ha mégsem, erre még nem nagyon volt példa, de ugye vannak, akik olyan tehetséggel vannak megáldva, ami tényleg nagyon ritka, hát őket pedig akkor egy következő lépésben várjuk a mászóteremben, ahol nyilván lényegesen komplikáltabb feladatokat tudunk biztosítani. Nekem egy kérdésem volna még, így esetleg a vége felé, hogy még mindig a mobil falnál tartva, hogy van-e mondjuk távolság limitetek, ahová kiszállítjátok a falat például, a falakat? 30 km, 40 km másik megyébe? Nem igazán van ilyen limit. Tulajdonképpen az egész struktúra egy kis platós teherautóra, vagy egy zárt kis tehergépjárműre felrakodható tulajdonképpen. Tehát ilyen értelemben tulajdonképpen egy kis teherautó, ha úgy vesszük, kimehet a világból, és bárhova eljuttatható szárazföldi úton. Most nyilván ez a másik véglet. Én úgy gondolom, hogy van az a távolság, mondok egy példát, nem tudom, Bukarestbe például biztos, hogy nem éri meg egy megrendelőnek ezt odaszállítatni, hiszen
hiszen biztos van helyi struktúra is. Itt a mi környékünkön az én információim szerint ilyen struktúra nem létezik. Ugye ez egy olyan struktúra, ami azért ugyanúgy, ahogy egy bármilyen mászófal, egy komoly engedélyekkel, komoly tervekkel, és minden olyan a struktúrát biztosító dokumentációval kell szolgáljon. Tehát magyarán ez nem felépíthető, tudom is én, néhány fa gerendából, vagy így összetákolni, ezt nem lehet. Tehát ilyen kontextusban azt tudom mondani, hogy a mi struktúránk az én ismereteim szerint az egyetlen ezen a környéken, talán a környező megyék közül is nagyon kevés olyan van, ahol vagy akik rendelkeznek ilyennel. De én úgy gondolom, hogy a környező megyéket leszámítva annál nagyobb távolságot talán már a megrendelőnek sem igazán éri meg bevállalni. Tehát ilyen szempontból azt mondanám, hogy ilyen max pár száz kilométeres távolságról érdemes beszélni. Nekem még akkor a végére lenne egy kérdésem, és ez tényleg egy kicsit ilyen marketing bulvár kérdés, hogy ugye a névválasztás az mindig kérdéses, és nagyon furdalja az oldalamat ez a dolog, hogy ugye Nagyváradon van egy hasonló nevű szórakoztatóipari egység, és hogy ezen például nem volt dilemma, hogy akkor ne Gekkó legyen, vagy miért lett Gekkó? Az az igazság, igen, tudok erről a... Biztos voltam benne. Volt már természetesen beszélgetésünk, illetve van egy valamilyen, én megmerem rizikózni, hogy abszolút jó, de felületes kapcsolódásunk a hasonló nevű vendéglátóegységgel. Az az igazság, hogy akkor, amikor mi ezt a nevet adtuk a klubnak, akkor mivel én magam nem nagyon látogatok vendéglátó egységeket, semmilyenféle fenntartásom nincs velük szemben, de valahogy az igazság, hogy én nem tudtam arról, hogy van egy ehhez hasonló név. Lehet, hogyha tudtam volna, akkor talán más irányba orientálódunk. Természetesen szoktak hozzánk bejönni, koncertjegyeket vásárolni, vagy más hasonló aktivitásokat, ugye, ami ráadásul szinte-szinte szoros szomszédságban, talán 200 méter választ el bennünket. Egy pásarokkal rádébb. Mondanám azt, hogy inkább vicces, mint... Tehát az én tudomásom szerint konkrét konfliktusunk soha nem volt, illetve részünkről semmilyenféle negatív vonzata nincs ennek. Nem tudom, hogy a hasonló nevű vendéglátóegység mióta létezik, előttünk már létezett, nem létezett, nem is nyomoztam ezügyben. Azok, akik betévedtek hozzánk tévedésből, soha semmilyenféle rossz hangulat vagy negatív szájíz, illetve minden alkalommal igyekszünk őket oda irányítani. Az, hogy van-e olyan, aki a vendéglátóegységbe szeretne menni, mászni, erről nem tudok, lehet, hogy ilyen is van. Mindenképpen én ezt inkább... majd megérdeklődjük esetleg majd ott. Igen, tehát inkább tartom ezt inkább egy kicsit viccesnek, mint föltétlenül egy rossz dolognak. Én sem azt mondtam, csak hát nem volt ebből tudomásom szerint semmilyenféle konfliktus, úgyhogy így úgy tudom, hogy jól el vagyunk egymás mellett, aztán talán lehet, hogy az is érdekes volna, hogy valamilyen szinten promováljuk egymást, hát nem tudom, ez talán a jövő zenéje, hogy sikerül-e ilyen irányba elmozdulni. Lehet, hogy ott is szoktak mászni, csak vízszintesen egy idő után. Igen. Zsolt, köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, hogy leültél velünk beszélgetni. Én még szeretnék még elmondani, és lehet, hogy van marketing vetülete, bár nem föltétlenül ez a célom, de nagyon fontosnak találom, hogy beszéljünk még talán egy dologról, amit kiemelnék. Ugye jelen pillanatban van egy beltérben működő mászótermünk, ami viszont annyiban fog a jövőben megváltozni,
hogy idén tavasszal egy nagyon-nagyon hosszú tervezési és engedélyeztetési folyamat után sikerült elkezdenünk felépíteni a mászóterem udvarán egy 11 méter magas kültéri mászóstruktúrát, ami egy helyi viszonylatban véve óriási struktúrának minősül. Ugye a külföldi viszonylatban, ahogy mondtam, általában ezek a magas mászóstruktúrák a standard olyan 16-18 méter, tehát mi ez alatt vagy maradunk továbbra is. Viszont úgy itt helyileg Nagyváradon, mint megrizikózom, hogy akár a környező megyékben nem sok hasonló struktúra működik. Ezt a struktúrát nekünk sikerült felépítenünk körülbelül egy olyan 90-95%-ban, amikor sajnos ugye közbe jött ez a mostani vírus helyzet, emiatt le kellett álljon az építkezés, hiszen egy olyan erre specializált cég jött külföldről, ami jelen pillanatban itt az országban nem léteznek olyan cégek, akik ilyen struktúrákat fel tudnak építeni, illetve van képesítésük. Amint ennek a mostani határzár és vírus helyzetnek vége van, a cég képviselői vissza fognak jönni és befejezik ezt az építkezést. A dolognak az iróniája az, hogy körülbelül 3 napnyi munka lett volna még ahhoz, hogy teljes mértékben át tudják adni a munkálatot. Tehát a teljes struktúra már áll az udvaron, és már csak a mászó felületet kell véglegesíteni. Viszont egy olyan struktúrával fogunk, hát remélhetőleg ugye itt most már szinte hetekről beszélünk, én úgy gondolom, legalábbis nagyon-nagyon rövid időről, ahogy a határok újra nyílnak, ugye tudjuk folytatni a munkálatokat, és egy olyan struktúráról beszélünk, ami egy egyedi dolog lesz, és ehhez hasonló soha nem volt Váradon, de még talán a környéken sem. Ez egy 11 méter magas kültéri mászófal lesz, ahol szimultán 4 mászó felület, 4 mászó út lesz felépítve, összesen 6 méternél egy picivel több, körülbelül 6 méter lesz a szélessége ennek a falnak, lesz egy tető fölötte, tehát egy enyhén esős időben is használható, ilyen óriási esőben nem, hiszen akkor oldalról becsap az eső, stb., tehát ez már nem lesz kivitelezhető, viszont ugye tavasztól őszig ez egy használható mászófelület lesz. Itt természetesen kötélbiztosítással, illetve állandó személyzet jelenléttel más módon nyilván nem is lesz mód mászni. Ezt azért tartom fontosnak elmondani, illetve ez azért nagyon jó dolog, mivel azok a személyek, akik nagyon félnek vagy tartanak az esetleges filmbeli lezuhanásoktól és egyéb balesetektől, ők ugye itt folyamatos kötélbiztosítással próbálhatják majd ki ezt a mozgásformát. És hát erről biztos, hogy abban a pillanatban, amikor kész leszünk, akkor hírt fogunk adni, hiszen ez egy olyan újdonság, aminek egyelőre nincs párja, és az én tudomásom szerint nincs tervezve hasonló struktúra. Akkor csak azt kérjük nektek, hogy sikerül összehozni, azt a 3 napot még behozni akkor, és reméljük, hogy akkor tényleg hallani fogunk rólatok a későbbiekben is. Én akkor még egyszer köszönöm a hallgatóknak a figyelmet, illetve elfogadtad a meghívásunkat. Bennünket továbbra is tudtok követni YouTube csatornánkon, illetve ott vagyunk Facebookon, Instagramon, de tudtok bennünket hallgatni Spotify-on, valamint az okos telefonos applikáció az Anchor FM segítségével is. Van honlapunk is az erhangja.ru/radio oldal, ahol napi szinten jelentkezünk számotokra friss hírekkel, és hogyha tetszik, amit csinálunk, akkor tudtok bennünket támogatni Patreon segítségével, ha van hozzá kedvetek, időtök, meg egy kicsi energiátok átértelmezve. Szóval köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek, köszönöm Zsolt, köszönöm Péter, és azt hiszem mindent elmondtam a végére. Én is köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget, hogy erről beszélhettünk. Illetve akkor még azt hozzáfűzném, hogy a leírásunkban a YouTube csatornánál majd megtalálható a Gecko Climbing Clubnak is a honlapja, illetve annak a linkje, úgyhogy lehet további módon informálódni, benneteket felkeresni akár, jó mászást! Sziasztok! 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 Thank you.
Ez a Rádió Ér értágító című podcastje.